Nem lehetsz a világ legjobb csatára, ha csak nem vagy a világ legnagyobb egoistája. Amit ez az ember mond. És én pont egy ilyen embert szeretnék itt teremteni. Valószínűleg tévedés. Egy olyat, aki 299 holttesten fog majd állni. Egy magányos hőst. Nem lehet. Végül is nem értem el semmit. Csak képzeljétek el, a világbajnokság döntőjén vagytok. 80 000 ember a lelátón, a pályán állsz. Az állás 0-0. Hosszabbítás második fele, utolsó játék. A csapattársad passzával túljutsz a védelmen. A kapussal szemben vagy. Melletted megy a csapattársad. Ha passzolsz, garantált a gólszerzés, amikor egy nemzet remény és bajnoksága áll rajtad. Habozás nélkül csak egy egoistaként tudsz gólt lőni. Jöjjetek az ajtón túlra. Mire vártok még? A pályán ti vagytok aztán. Soha senki nem tanított nekem ilyesmit. Nincs nagyobb öröm egy saját gólnál. Más nem számít! Ezt jelenti csatának lenni. Én egy csatár vagyok!